Hát azért a speed paintet csak megpróbálom. Ez ugye olyasmi, mint a kontrasztfesték. Tehát így az aljára jó lesz, a tetejére megjöhet majd ez a neon, és ez majd így kiadja majd ezt a plazma ágyúnak az izzását. Most reménykedek benne. Ha tényleg olyasmi, mint a Tamiya-nak volt még egy érdekes színű cucca. Mindjárt rátesztelünk. Aha. Ezt tudom, hogy nagyon jó az a speed paint. Gyakorlatilag sokkal jobbnak mondják, mint a Citadel kontrasztjait, vagy mint a Vallejo-nak is van egy ilyen kontrasztszerű cucca. Egyébként. Fehér vagy fémes cuccra rákenve, de nagyon érdekes ezért kapunk meg. Ja, mint hogyha tényleg egy ilyen ezért lenne cucc, ami így izzik. Ez ilyen áttetsző zöld. Ez például a Citadelnek a kontrasztjai, vagy az ilyen speed paint típusú cuccok tudnak még csinálni. Rohadrágák, de ilyen figura festéshez lekenned az egészet fehérre és áthúzod, nem kell utána se vassolni, se semmi, mert lesznek ilyen természetesebb árnyékolása, meg élénkebb lesznek a színek. Nagyon, nagyon jó dolog tud lenni. Lehet is látni itt az egy fehér, ez egy lehet vele dolgozni. Az biztos. És sokkal jobb, mint a Tamiya-nak a clearje. A Tamiya clearjen, de az annyira matériás, hogy ezt se kifújni nem tudtam zéből. Airbrushból se ecsettel nem tudtam megdolgozni. Még hígítás, sem bírta se a vizes hígítást, se az akrillos hígítást. Bár mondjuk ezért lehet, hogy nem tudom, azt nem kell emanellel, nem emaneles, vagy hogyha az, akkor így jártam. De az már rég rossz, hogyha már ilyen emaneles szarokkal kell kilódani, az már rég nem fasza. Ott ez még kurvára ragad. Leállítjuk. Na, megcsináltam a plazma ágyú részt. Elég kellemesen fog kinézni így a kamerán keresztül. Próbáltam imitálni az izzást. Hátsó reflektor. Első refik ki vannak festve. Nem tudom, nem jönne át rendesen a képen. Itt szabad szemmel sokkal élesebbek a színek. Hogy nézem, de hát se baj, ez van. Kellene valamilyen krómszerű cucc. Az képes, hogy mondom, egyszerűen csinálom, nem teszek rá túl sok mindent. Az képest, hát folyamatosan tele van nyomva minden szarral. Flanker Blue, nem? Chrome, vagy a Silver Chain, az jobb lenne. Valami, azt pont nem akarok találni. Black, az Air Black. Még egy Black, rengeteg Black van, bazd meg. Rengeteg kibaszott Black, ami nem baj, csak van, használjuk, amit találunk.
Na, valami dry brush ecsetet. Nem raktam ide egy dry brush ecsetet se. Jellemzőt vannak, ilyen ecsettartó temus cucc. Van sok vastagnak tűnő ecset, de ez jó lesz. Ez is egy Revell átalakítva, azt hiszem, igen. Ez is rövidre vágott sörtéjű Revell. Hát szerintem ezt hígítani se kell, mert L-color szériás. Kap egy minimális kopást a lánctalp kezdésnek. A fegyverek végét is megkoptatjuk. Így. Ugye olyan lánctalp nincs, ami ilyen full tiszta fekete, vagy akármilyen izé lenne. Tehát némes kopás, fémes kopás kell, hogy legyen rajtuk. Mert már túl sok. Kurva anyádat. Nem baj, ott úgyis ezért lesz, tehát ilyen. Így a kéményeket is szépen megkoptassuk. Így. Ezt is a Vampire-höz szoktam használni díszítő zenéként. Szerepjátékhoz persze. Tudom, sok olyannak nézik a makett csatornát, aki a alapcsatornát nem. De nem is baj, hát nem mindenkit érdekel ez a téma. Meg is értem. Nagyon meg kell koptatni ezéni lenni a tolólapnál. Így. Az alja is kaphat egy minimál kopást. Jó. Ez az.
De jó, hogy ez kihajtható, komolyan mondom, ez rendesen fasza. A koponyát is megizéljük. Azaz. Nem rossz ez a száraz, ecsetes dry brush technika. Hát itt kopnak még meg a cuccok. Ezért. Nyomok. Anyád. Ilyen steril gépek, igen, sehol sincsenek, mindenütt van rajtuk azért egy minimális kopás. Az ajtónyílásnál is itt ugye használták. Hát itt is kell kopás, ugye? Elképzelhetetlen, hogy a lánc ahol futnak a cuccok, hogy pont ott ne lenne. Na bazd meg. Ez kis hígítás. Ez a... Jó sötét lett, geci. Kell. Ami kell, az kell. Miért neked puffon már, baszki? Éleket elkapjuk vele. Mert jó, az erős nyomtatás, ez bírja az aftungot.
Isten. Ez az. Na nézzük, hogy... Aha. Jó. Tehát a hátsó rész, igen, hát ez a segrész, hát az überbe kell, hogy kopjon. Kizárt, hogy ez egy ilyen kopás, ezért persze hót retek lesz, csak hát a legerősebb kopásoknak ott kell lenni rajtuk. Ugye? Meg is itt pont ezen a részen ne kopott volna meg a tolólap. Olyan nincs. Itt látszik, hogy itt mentek föl, és felugrottak a talpnál, hogy mondjuk így jobban megkopik, hogy belépnek a izébe, a torony részhez. Folytatom tovább. A tankot már sok nincsen hátra. Valamit picikét lejjebb veszem, hogy így is bele fog szólni a cuccmáger. Matrica fölkerült, koptatás fölkerült. Poénból tettem ide német matricát. Meg van csinálva, hogy ezt bemutattam szerintem. Mi is kellene ide? Hát kellene egy kis... mindjárt megnézzük, hogy mi is kellene. Rust, van itt egy ilyen pigment rustom. Természetesen, ahogy nézem, ki van már pakolászva. Meg akarom vasolni, meg akarom pigmentelni a cuccot. Hát van itt egy ilyen... Rozsda nem lesz jó. Rozsda nem lesz jó, az a földszerű pigment kéne, amit nem tudom, hol raktam. Ez lehet, hogy jó jön még. Mi ez? Thinner, higító. Úgy látom, ez az Emaneles cucc. Plusz Technocol. Csak szét kell érte bontanom a félszobát, nagyon örülök neki. Tamiya. Ó, ez is pigment. Smoke.
Smoke pigment. Itt még egy izé. Dark Steel. Ez kurva jó. Nem itt kéne tartani, vagy legalább egy helyre kéne bepakolászni. De az se a legjobb. A pigmenteket elkezdtem begyűjtögetni, mert úgy látom, hogy jó. Jó. Vas. Inkek. Valejó. Ide is vas van írva. Csak hogy ide került-e vissza. Na. Citadel. Blood Angel. Lófasz. Hát nyilván nem oda került vissza. Kontraszt. Ezért kontrasztokat félretesszük, mert ezek nagyon kellenek. Nyilván a kurva anyját nem oda került, bazd meg vissza. Hova a rákos gecibe lett téve, bazd meg? Jó, megvan ez a szar. Csak a fél szobát kellett érte megint forgatni. Ugye? Ez inkább repülőre kellene. Az a 2 pigment. Oxido, rozsda, Terran, Európa. Ez is nagyon jó. Bár ez dry brush festék. Van itt 1-2 valejó, modellvas. Ez dark. Egy jemaneles vas, ezek nagyon jó szoktak lenni egyébként. Itt vannak a Citadel-es cuccaim. Rengeteg valami, te nem engedni rendesen lezárni a kupakot. Burgundi. Hát igen, ezek nem olcsó. A figura festéshez kötelező. Igen, ez Argrax Surshade. Fungian, ez is ilyen rozsdaszerű. Ez is kontraszt festék. Vasok, hát figyelj, ide majd be lehet gyűjtögetni az izéket. Pigmenteket, ennyi. Ne legyen ott. De tegyük egy helyre. Mert ebbe a ládába úgyis sok minden befér. Puszta Versailles. Keci. Kivesztük egy darabig. Hú, lesz ilyen zélig. Hát ez csak vissza se rakjuk, az jó lesz. Ilyen vizesnek, vizes gecinek. Jó. A reszelőt is be kell szerezni, ez is kurva szar. Ez is kevés. Jó van. Igen, ott a Bane Blade kopit már lehet itt látni, nem tudom, kamerába. Pont a Zippo eltakarja. Nem ez lesz a következő, de természetesen. Természetesen jó, hogyha van. Sok sikert kívánok és jó egészséget ehhez. Azt tudom mondani a miniszterelnök édesapjának, hogy remélem, hogy utána, ha már a fia eddig 4 szoknája mögé vitte, hogy bárki hozzánk volt, féljenek, hogy most ne a édesapja. Na nézzük valami jó kis adagolós festéket, vagy ecsetet. Behajtjuk
Hogy kellene? Nem akarom az egészet teljesen leküldeni. De lehet, hogy az kéne. És a családtagjaik ellen a nagy vagyonosodási vizsgálatot indítani 20 évre visszamenőleg, és meg fogják kérdezni, pontosan ki volt az építető, miért mondják azt a munkások, hogy egyébként a miniszter... Null oil, ez nagyon jó jön ezére. Itt a rácsokra. De azt szerettem volna, hogy miért látszik, hogy nagyon-nagyon képesek, hogy ledőlt ez a részfilm. Egy kis Citadel. Hogy a valaha volt legjobban luxus szerető miniszterelnök van. Miközben Vigyázni kell, ugye 3D nyomtatott, és így a nyomtatás ezéné, tehát beleülhet. Tehát nagyon óvatosan kell ezeket vasolgatni, az biztos. most éppen azt hazudják, hogy bárki adót szeretne emelni. Újra elmondom, lassan az érettség. A Tisza kormány nem fog adót emelni, a Tisza kormány az adócsökkentések kormánya lesz. A változás lesz személyi életben, az azt fogja jelenteni, hogy kevesebb lesz, hogy alacsonyabb kultúr. Nem véletlenül kérdeztük meg a Nemzet Hangja népszavazást. Megnézzük itt a hogy levigyük el, koszolást. legyen majd a következő kormány, Szépen. Mondjuk ide beülhet. ami azon dolgozunk, jelenleg is Nem lesz baj. közgazdászai, gazdaság és pénzügyi szakemberei, hogy mi lehetne a leggyorsabb útja annak, hogy először a minimálbér lévő jövedelemmel csökkenjen adókulcs 9%-os később minél több honfitársunknak maradjon több nettó jövedelme. Hiszen ez a kulcs ahhoz, hogy a megélhetési válságot leküzdjük, azt a megélhetési válságot, azt az elképesztő drágulást, hogy Orbán Viktor Jó ez a vas, ez ahhoz képest, hogy nem ilyen olajos vas, hanem ez a vizes. Tényleg ilyen Warhammeres gépekhez. Egyébként a Citadel ezt ajánlja. Tehát abszolút nem. Nem ilyen... nem olyan dzsuvás, tehát ez a... Tehát mint például, nem is tudom, még a Vallejónak volna egy-kettő ilyen borzalmas vassa, amit semmire nem tennék legszívesebben. Így. Ezt nem szabad túl sokat, tehát így érdemes így visszatörölgetni rögtön így. Csak annyira kell, hogy a kosz beleüljön. Hogy ne ilyen steril legyen az egész cucc. Igen, itt azért lehet az ajtóra. Itt a zsanérokba folyathatunk bőven. Az ilyen megszáradt, nedves kendő. Az kurva jó, ez tetszik. Tehát ezt a vast, ezt lehet, hogy majd elkezdem repülőknél is használni, mert az volt a baj, hogy elkezdtem rárakni a repülőkre a vast, és utána meg még izével tudtam rendesen visszatörölni. Ez nagyon nem tetszett nekem. Ez nagyon nem jött be. Visszajött a Káni geci, úgy látom.
hírséghez, és létrehozzuk a Nemzeti Vagyon Visszaszerzési és Védelmi Hivatal. Sok feladata lesz ennek a hivatalnak. Például felül kell vizsgálni a dohánykoncesziókat, az autópályák koncesziókat, az ingyenes vagyonátadásokat, ami jelenleg zajlik, a kastélyai, a nemzeti örökség elherdálását, szétrablását, a minisztérium épületeinek a szétrablását, a pályaudvarainak az eladását, rengeteg mindennek a közalapítványok szervezését, vagy éppen a mezőhegyesi mérésképpen ilyen csuklókba, meg ilyen izékbe lehet rakni. Hiszen oké, megvette az állam, visszavásárolta azt a csodálatos ménesbirtokot, ráköltöttek sok 10 milliárd forintot, majd miután nagyjából elkészült átjártották ez nagyon nincs rendben. Nem azért vásároltak vissza a kormány országot. Na ez így jobb lesz. Nem azért költöttek. Mégis csak az ébekenem türelmetlen vagyok azért. Ugye? És akkor letörölgetjük szépen. Ennek a vagyok visszaszerzési és védelmi hivatalnak, mint ahogyan egyébként az akkor már Nem kell ezt így annyira. Csak tényleg, hogy így beüljön a izé, az kész. ez nem a politikusok dolga, de más a politikusok elszámoltassák. Ez a nyomozóhatóságok és az igazságszolgáltatás feladata egy jogállamban, nem vagyunk komcsik, hogy szó nélkül elvegyük másnak a javait, így fogják vizsgálni a hatóságok. Lesz normális legfőbbíz, lesz normális rendőrség, valódi NAV, nem azért lesznek osztályok a Nemzeti Adó és Vámhivatalnál, hogy elfektessenek politikai ténységeket, hanem hogy ezeket kinyomozzák, és ha valaki bűnös, akkor az igazságszolgáltatás együtt. Még egyszer visszatérve a személyi jövedelemadójának, Így. most és ezzel próbálják elterelni a figyelmet a luxusásokról, a 60 birtokról, a jakkodásról, a magárakötésről, még egyszer mondjuk a térség, visszakormány az adócsökkentés kormánya lesz, nem fog De lehet többet tenni. sőt, reményeink szerint egyik nagyobb társadalmi csoportoknak és kereskedőknek csökkenni fog szerénységének kulcsa, mint ahogy egyébként a visszakormány azonnal csökkenteni fogja az egészséges Vigyázni kell, hogy ott a izének a festésébe ne menjen bele a világításnak. Nem tudom, mennyire lehet látni, nem látom. Följebb teszem egy kicsikét a munkadarabot. Ugye? élelmiszerre, gyógyszerre, egészségmegőrzésre, vagy éppen pihenésre lehet fordítani. Ugyanezért fogjuk megduplázni azonnal azt a családi politikot, amelyet Orbán Viktor 2010 óta nem tudtak. Vannak családi adókedvezmények, amiket meg kell tartani, de nem mindenkinek tud segíteni a családi adókedvezmény. Vannak olyan élethelyzetek, akár egy zsákmányban, akár más településen, ahol ezt tudjuk elveszni. Írni. Nem szóló a propaganda, de 40-50 ezer emberrel kevesebben dolgoznak idén nyáron Magyarországon, mint tavaly nyáron. És nem azért, mert nem akarnak dolgozni, hanem mert zárnak be a válság miatt, a világgazdaságpolitika miatt egy árat. Beszélhetnénk Orosmánváról, de beszélhetnénk kisebb településekről is, ahonnan elmennek a befektetők. Volt Zala megyében is olyan településen, ahol az egyetlen nagy munkákat volt 500 fős cég zárta be a kaput. És itt ezek a családok nem tudnak otthon munkahelyet találni. Se az édesapjuk, Ugye, nehogy a festéket szedjük fel. Nem jó, van, amikor az eléggé rá van száradva, tehát ezzel hogy nem lesz baj. hogyha nem 12 000 forint a családi költők. Ugye ezért, hogy ezt is emelni. Innen üzenem az összes propagandának, élen az minden spot honlapon, ami Rogán Antal egyik zászlós vagy vajras magú kormánypropagandának a csúcsa, hogy ellenük és minden propaganda oldal ellen sajtóhelyrejtések elkívül, és nem is Így itt és a görgőknél, ahol elforog. Elforog ez az oldal, plazma ágyú. Azt is be kell jól koszolni. A dombor művekbe esetleg egy kicsikét jobban bele ragadhat. Néhány szó a működő országról. A Tisza kormány miniszterelnökének a legfontosabb feladata az lesz, hogy miután elfogadtuk a korrupciós intézkedéseket, hazahozza Brüsszelből a magyar embereknek, a Csongrád családmegyének és mindenkinek járó 8
Így. amiből lehet támogatni a magyar állami egészségügyet, közlekedési fejlesztéseket, energetikai beruházásokat, ahogy említettem, a kis és közepes vállalatokat, vagy éppen a gazdákat, itt Csorgács-Cseredében el lehet végezni azokat az infrastruktúrális beruházásokat, itt az Alföldön, a Homok-hátság térségében, ahol nem lehet eleget beszélni az asszályról, a klímaváltozás okozta problémákról, és amit beszélni kell, mert beszélni már nagyon régen beszélnek, ugyan 2010 környékén az Orbán kormány... Tudtam én ezt, éreztem én ezt, hogy ezt ne dobjuk ki ezt a izét, ez még jó jön ez még valamire, nem tudom mire, de jó jön. Hát itt van-e. Csak a izére kellett rányomni. Bull oil-lal megküldjük, megkoszoljuk egy kicsikét a... Ez az. Így. Ezt is meg kell egy kicsikét így dzsubázni. Csak vigyázzunk, hogy na izébe folyjon a plazma festésbe. Hogyan tudunk helyi szinten zárportálatokat kiépíteni? Hogyan tudunk a meglévő csatornák mellett újabb csatornákkal segíteni a gazdákat? Az nem segítség. Jelenleg a Kibránknál, a Tiszánál egy óriási vezetékrendszer épül, de nem a gazdáknak, hanem a Nyíregyházi akkumulátorgyár tüzellátása. És amikor az ottani gazdák megkérdezik, hogy oké, épül egy ilyen csatornarendszer, mi pénzünk? De ugye akkor legalább lesznek reáltatások, tudjanak költözni. Arra az a válasz, hogy nem, mert az akkumulátorgyárnak kell a víz. Óriási vízigény, óriási energiaigényű beruházásokat támogatott formában mi pénzünk. És ettől még tovább... Így jobban beül általában mindig. Picit a tetejére, egy-két helyen így a kopásokra. Úgy itt jobban leül a kosz. Ezért is fontos, hogy az egészséges élelmiszereknek az átlagolása 27-5%. Hogy a magyar emberek több egészséges élelmiszeret jussanak, másrészt, hogy nőjön a belső fogyasztás, és hogy a gazdák... Az egészséges élelmiszer az nem lenne rossz, az tény is való. Így mi. Pozitív döntés lesz, ne higgyék azokat a széria hangokat el, hogy nem lehet átlátosokban, hogy meg azt majd lenyelik a keresik. Máshol sikerül. Jaj. Kell egy működő fogyasztóképet, ami ellenőriz. Ugyanakkor, hogy van, aki állés. A tetejére nem nagyon akarok üzét. Viszont lenne rossz egy kis víz ebbe a fosba. Na most kihasználjuk ezt a kupakot-e? Úgy. De ezt viszont már ki kell nyomni ahova. Így. Hiába rakják ki egy üledező bájokházra 5x6 méteres plakátot, óriás plakátot, hogy fantasztikus ég lesz, hogy szuperszónikus ég lesz, hogy repülő rajt lesz. A magyar emberek járnak boltba, járnak piacra, sajnos járnak gyógyszertárba, kórházba, kalandvágyból fölülnek a nába. De ez kicsit túl sok lett. Mindenki kezdi kinevetni a propagandát. Persze vicces
fontosabb lenne, ha nem a mi pénzünket költeni, hanem 500 milliárdot költenének erre az aljas, hazug, De így már jó. megszégyenítő propagandát. Kurva anyádat. Nem a régi tévére, nem a TV2-re, nem az Indexre, nem ezekre a hazug megyei lapokra, Szegecsekre kéne itt pöttyözgetni. költeni, hanem az állami egészségügy. Hiszen az szisztematikusan, szándékosan adófinanszírozás, hagyták lerohatni. Nem kell itt mondani önöknél a kórházakat, vagy itt a jászlatokat. Nézd, a kurva anyádat nem bírsz ott maradni. A Mátészalkai, a Fehérgyalmati, a Hévízik, a Keszthelyi, megnézni Zalamegyét, ahol 3 nagy kórházban még nincs valós traumatológiai ellátás. Valakinek egy súlyos balesete van, egy gyerek betöri a fejét, akkor nem tudják ellátni, hanem 2-3 órás autókra, Veszprémbe, Győrbe, vagy Budapestre kell vinni az ismert utakon, az ismert körülmények között. Egészen elképesztő, hogy hova hagyták a magyar egészségügyet. És ez nem csak önmagában probléma. Évente 30-40 ezer honfitársunk hal meg, megelőzhető, közvelentető, a nem megfelelő egészségügyi ellátás. Ez azt jelenti, hogy 2010 óta fél millió honfitársunkat vesztettük el. Ez nem statisztikai adatok, ez egy Szárazzal szépen így el. testvérek egyébként gyerek. Fél Így. millió családot érintett. Inkább aljas, korrupthatalom, Így a szegecseket meg rozsdázzuk. Ezzel a gépolajos cuccal. Hát egy nagyobb becsettel jobban jártam volna. Ahogy Hegedű Zsolt főorvos úr, a Tisza egészségügyi szakembere mondta, nem az segített az államjegyzet. Jelenleg az uniós átlag felé költ ki a magyar kormány GDP arányos az egészségügyre. A magyar kormány 600 000 forinttal kevesebbet költ egy magyar egészségügyre, mint a cseh kormány, a cseh. A Tisza kormány évente minimum 500 milliárd forinttal pont a propagandára, mint pénzzel növelni fogja az államegészségügyi költséget. Elmondta Hegedű Zsolt főorvos, hogy hogyan fogjuk megjavítani a dolgokat, hogyan fogjuk a néha 5-6-7 éves várom is. Na ez így már tetszik, ez így jó. Fél évesre rövidíteni. Hogyan fogjuk felszámolni az elfolyászó kórházat. Hát egy picit kis sok ment, de teszünk olyan helyre is, ahol De arról nem beszélünk. még nem volt. Hónapja, pont egy hónapja, pseudomonász baktérium fertőzés van. A Székesfehérvári megyei kórház Így ezébe pont jó lesz. szülött osztályon, az újszülött intenzív osztályon. Egy nagyon veszélyes baktérium. Azt is mondták, hogy nem fertőzik meg senki. Kiderült én is full kamu, hogy legalább egy 8 hónapos gyerekről tudunk, hogy megfertőzik, és még most is vezet. Tudjuk, hogy amikor ilyen fertőzés volt 10 éve Brémában, egy német kórházban, akkor azonnal bezárták a kórházat, addig, amíg nem tudták teljesen fertőzni. Itt odáig sem jutunk el, hogy a valaha volt legbutább, legpökhendibb, leghivagibb, leghazugabb, egy szóval fideszes egészségügyi államtitkár elmenjen a Székesfehérvári kórházba. Megkérdezze, hogy miben segít, mi a helyzet, hogy kiálljon a Fehérváriak elé, a Fejér megyeiek elé, és elmondja, hogy milyen veszélyek vannak, mit kell tenni. Most már egy kollégiumot csoppan a fertőzés, és mai napig nem mondott semmit. Ha én nem megyek el, nem beszélek az orvosi gazdatóval, akkor a mai napig nem tudják a helyiek, hogy pontosan milyen baktérium fertőzés is van. Ezért mondta Hegedű Zsolt főorvos úr, a visszatértője, hogy az első lépés az az átláthatóság, az az őszintesség. El fogjuk mondani, hol milyen arányban vannak a fertőzések, milyenek a városok, milyen hiányok vannak, mennyi orvos. Hát egy picit az ide is tehetünk. Hány orvos hiányzik. Lesz egy beteg értékelő rendszer, nem a betegek fogják értékelni, megijedni, hanem a betegek tudják elmondani, hogy milyen tapasztalatai vannak. És nem azért, hogy bántsuk az orvosainkat, hogy az Így. hanem hogy a kórháza vezetés, ez a politikai vezetés tudja, hogy mi hiányzik. Hol kell javítani, hol kell több emberi, vagy humán erőforrást oda irányítani. Ez az első lépés. És persze az értékelésre szigorú protokoll a kórházakban, egy beteg kijelölési rendszer, és még egyszer mondom, természetesen több költségvetési forrás. Amikor ezeket elmondta a főorvos úr, akkor pár napon belül több tucat kollégája írta SMS, Stockholmból, Brüsszelből, Londonból, Berlinből, akik kint dolgoznak, hogy jönnek haza. Mert ők szeretnének itt fordulni. Ők nem csak a pénz miatt mentek ki.
ők szeretnének az orvosi esküvőkhöz méltóan dolgozni, amikor benne van, Alakulgat, az jó. senkinek sem ártani. Én biztos vagyok benne, hogy egy éven belül látható eredményei lesznek az egészségügyben a valódi kormányzások. És ugyanez lesz a közlekedésben. Ez is a működő Magyarország egy másik pontja, hogy legalább 1000 milliárd forintot lehet költeni uniós forrásokból, amit hazahozta a Tisza miniszterelnök a Brüsszelből közlekedésfejlesztésre. Van egy Lázár János, amit nem kell bemutatni. 227 darab közlekedésfejlesztési projektet állíthatott le. Valamire ráírta, hogy nem, soha. Csak a testenen keresztül. Fogyatékos ez a Lázár János, basszátok. Fogyatékos fideszes buzi. Mi történik? Amikor jöttem ide, éppen meghalt a déli pályaudvar. Belső vezetékszakadás. A keleti pályaudvar egy hónapra be van zárva. Naponta felgyulladnak mozdonyok. Eltörik a vágót. Verdék a sinek. Ott volt a Mezőhegyes mellett, Mezőhegyes és Orosházak között. Kimentem a vonassírre. Lázár János szüke pártjára. A monarchia idejétől lévő elforradt talpán. Rozsdás, kiesett síncsavarok. 10-20 kilométerre közlekedő vonatok. Ez a magyar valóság. Volt nekünk egy Baros Gábor János vasminiszter, aki a 19. század végén néhány év alatt létrehozta a modern magyar vasúti hálózatot. Baros Gábornak az volt a jelmondata, hogy mindenki annyit ér, amennyit a közért tesz. Most is van egy Hát jó dzsuvás lett, hogy mindig megfogadtam, hogy én nem fogom ezt ennyire elizégetni, eldolgozgatni rajta, de csak mindig megoldom azt, hogy hótra beretkelem mindig a tankokat. Hogy akinek semmilyen sincs, az annyit is ér. Ő nem vasutat épített, hanem rombolt, ahol tudott. Viszont létrehozta a Batigai kastélyát, amit először nem mert felvállalni, aztán évek hosszú során át végül az ő tulajdonába került, ahogy egy budapesti luxusáruháznak egy része, és még 44 másik ingatlan. Ugyanígy van a miniszterelnök elvtárs is, először nem meri felvállalni a 60 pusztai luxus uradalmi birtokot, majd aztán szép lassan figyeljék meg, az ő tulajdonába kerül. Az a tervük, hogy majd a választás után, ha valahogyan véletlenül behúzná, akkor majd bevallja, hogy mégiscsak az övé, mégse az édesapja építette. De erre már szerintem nem lesz lehetőség. Én azt tudom neki üzenni, hogy élvezzék ki ezeket a hónapokat. Én a helyében nem az Adrián ringatoznék, hanem a 60 puszta uradalmi birtokon. Láttam, kitették, hogy már van egy sárga kis gumikacsa is a medencében, ott kellene, ott is nem lehet kapni, nem tudom, tengeri betegséget sem, úgyhogy szerintem ott azt élvezzék ki ezeket a hónapokat, ők is tudják, hogy vége van. Vagy hogyha 60 pusztán jobban értenek oroszul, akkor azt mondanám Kizomborról, hogy Várisi Kanyec. Vége van, elvtársak, vége van. A Fidesz szavazókat sem lehet még egyszer megtéveszteni. Ők is egy élhető, emberséges, működő, vagy régen mondták, polgári Magyarországon szeretnének élni. Azt szeretnék a Fidesz szavazók is, a volt Fidesz szavazók, hogy a gyerekeik itt maradjanak. Hogy az unokáiknak ne kelljen elhagyniuk a szülőtelepülésüket. Hogy ne külföldön 2000 kilométerre kelljen családot alapítani. Azt szeretnék a Fidesz szavazók is, ahogy minden Ugye? Fasza. most is megszületessenek a vágyott magyar gyermekek. A mostani fiatalok is szeretnének 2-3 gyereket. Mégis soha ilyen kevés, mert gyerek nem született Magyarországon. Ezt elmondtam a múltkor is, amikor itt voltam, de azóta még kevesebb gyerek született. Soha nem láttam. Hát, mondjuk ide nem tettem pont. Soha ilyen gyorsan nem fogyott a magyar, mint most. Januárra köz nem. Magyar. Az egészségügyel, működő oktatással, olyan munkahelyekkel, ami a képzettségünknek megfelel. Hogyha az egy jó asztalos, akkor az, hogyha esztergályos, ha víz- és gázszerelő, nem stróman, víz- és gázszerelő. Jó, végig folyt rajta a rozsda, geci. Orvos, mérnök, tanár, akkor az. A Tisza kormány alatt a tanár az nem szitokszó lesz, hanem egy rang, mint ahogy a MÁV-nál dolgozik. Tudjuk, hogy a tanárainkon, az oktatáson múlik a magyar jövő. Nem mi mondjuk, Széchenyi megmondta, Kléber Kuró megmondta. Akkor lesz ez egy kiegyensúlyozott ország, hogyha a kiművelt embertől hazája lesz. Ezért a Tiszának a megélhetési válság kezelése mellett, az infláció megfékezése mellett
az uniós pénzek hazahozatala mellett a két prioritás az állami egészségügy és az oktatás. És emellett persze elindítunk... Jaj. Nézzük, hogy melyik vassal tegyük föl. Én nem tudom, faszomnak nem basszák a neted, bazd meg ezek a rohadékok-e. Hihetetlen, geci. Hihetetlen. És nem csak a lakosságnak kell segíteni, hanem a cégeinknek, a vállalatainknak, akik óriási versenyhátrányban vannak. Nem kell itt mondanom a román határhoz, vagy a szerb határhoz közel. Ha ott 20-30-40%-kal olcsóbban jutnak, tud olcsóbban dolgozni. A magyar cégekből összesen 5% tud külpiacra termelni, exportálni. Nem versenyképesek. Ezért aztán igenis segíteni kell a hazai cégeknek, kis és középvállalatoknak, családi vállalkozóknak. Hát ott túl sokat tettem bele. Gépeikkel, hogy tudjanak energiahatékonysági beruházást folytatni, hatékonyabbá tudják tenni a vállalkozásaikat, hogy föl tudjanak venni munkaerőt. Jelenleg a nagy akkumulátor cégek fejenként 100 millió forintot kapnak egy munkaerő felvételére. És ez jelentően nem magyar munkaerő. Melyik Csongrád Csanád megyei vállalkozó meg tudnak fölvenni akarna 30-40 millió forintos támogatással egy új munkást? Tegnap ott voltam a gazdánál. Ezzel küzd. Ezért nem tudnak elmenni 10 éve nyaralni. A feleség arra lámadik, elmondta, hogy 10 éve, hogy eljutnak Görögországra, egyszer egy hétre, hogy lesz egy olyan munkaerő, akivel az állatokat ott tudják hagyni. Én azzal biztattam, hogy az Akropolis az már több mint 2000 éves, úgyhogy talán még 5-10 évig kitart. De a viccet félretéve ez ennél sokkal komolyabb. Igenis, a kis és középvállalatok, a helyi vállalkozások jelentik a magyar vidék kitörési lehetőséget. Hanem Ha megint baszik, akkor Istenem! Rohadt geci cigány Fidesz, bazd meg, zavarja az adást. Hát nem hiszem el a rohadt nénikéteket azt. Megélhetési válságban, 30-40%-os inflációban, most is Magyarországon drágulnak, Európában szinte a legjobban az élelmiszer. Hiába nő Mészáros Lőrinc, vagyis pontosan Orbán Viktor vagyona, mindig a duplájára évente 500-ból 1000 milliárdra, 1000-2000 milliárdra. A Mészáros Lőrincnek is vannak korlátai. Szerintem a miniszterelnöknek is. Nem tud egy nap 100 kilónál több osztrigát megenni, vagy 10 liter francia pesgőnél többet meginni. Orbán ráhelyesek úgy 100 kilónál több osztrigát. Többet hordani egy nap. Várkonyi annyira sem. Viszont, hogyha az a 3-4 millió magyar ember, aki most a létminimum alatt, vagy annak a környékén él, tud egyről a kettőre jutni. Tud mondjuk az a család, aki itt él Tizzomról, legalább az iskola kezdés előtt új ruhát venni, kamasz gyerekének, vagy cipőt, az óvodában menő gyerekének újat, akkor ez fogyasztás. Akkor mi a belső fogyasztás? Ez növeli a magyar gazdaságot. Azért is fontos hazahozni az uniós pénzeket, mert azzal be lehet indítani a magyar gazdaságot. Azt a gazdaságot, Az aljára nem teszek. azt mondták, hogy előre megyünk, nem hátra. De valószínűleg fordítva fogták a térképet, vagy saját magukra gondoltak, mert ők biztos, hogy előre mennek. Ha beindítjuk a gazdaságot, 1% gazdasági növekedés 800 milliárd forint plusz jelent. 3-4% az 3000 milliárd. Ha itt tartunk, azt a 3-5 milliárdot, ami évente eltűnik korrupció miatt, túlárazott közbeszerzések miatt, felesleges beruházások miatt. Ha a miniszterelnök nem fog a saját idejétől, Tiborcs Istvántól 750 milliárd forintért túlárazott felesleges budapesti irodaépületeket vásárolni, akkor lesz pénz a magyar költségvetésben, amit oktatásra, egészségügyre, közlekedésre, vagy éppen a családok, a nyugdíjasok támogatására lehet költeni. Nem annyira szegény az ekvésben, mint ahogy látszik. És kell a lakhatással is foglalkozni. A legtöbb fiatal azt mondja, hogy azért megy el külföldre, hogy Budapesten, mert lakhatási válság van. És persze, jók a támogatott hitelek.
Van, aki beleugrik egy 20-30 éves hitelbe, de nem mindenki szeret. Aki azt tudja, hogy csak 2 évre kapott munkát valahol, az nem akar 30 évre eladósodni és egy ingatlant venni és a bankhoz menni. Neki kellene, hogy legyen albérlet, bérlakás. Picikét Úgyhogy a Tisza kormány több tisztábbra töröljük. szociális és piaci alapú bérlakás. Lesznek újra a szakmákhoz kötött bérlakások. Régen is voltak pedagógus lakások, návosoknak lakások. Túl sok volt itt a... Hogy tudjanak akár máshol is Ez az. vállalni közelben a szülők alapítását. Nem csak stadionokkal lehet. De vizezzem az ujjamat. Hogy a magyar építőipar kilentet van. És sokan kérdezik, hogy hogyan lehet majd több utat felműteni, hogyan lehet több vasutat fejleszteni. Ugye lehet. No. Lengyelországban például nem 10-20-szal mennek a vonatok. Ennyi. Hanem Krakkó és Varsó között Ez már jobban tetszik. az uniós forrásokból létrehozott vasút. Ha nem 5 milliárdért újítanak föl mondjuk Békéscsaba és Lökösháza között vasutat, hanem 1 milliárdért, amennyiben Szerbiába vagy Romániába vagy Ausztriába, ugyanez igaz a közútra, és nem vagyunk matematikusok, de 5-ször annyit lehet megcsinálni. Akkor elkészülnek azok az elkerülő utak, amiket 20 éve ígérnek a fideszes képviselők, csak sose készül el. Zala megyében is jártunk a 80 nap alatt Magyarország többi országjárással is. Zala-Baksa egy kis település. 20 éve ígéri. Most majd nyugdíjnak küldendő Víg László fideszes képviselő, meg elkészül az elkerülő. De nem, hogy az elkerülő nem készült el, hanem egy zebrát nem tudtak készíteni. Nem olyan 60 pusztait, hanem egy ilyen... Végén már nem vagyok annyira beszédes, mert most így rákapcsoltam egy kicsit, mert nagyon el vagyok maradva. Sok projektem van. Vágni kell még videót, meg ez is egy napig fogja csinálni. Egy elnézést így azért. De végig lehet egy picikét unalmasabb lesz a videónak. De ezt meg kell csinálnom mindenféleképpen. Mert el vagyok vele maradva. Meg megmondom őszintén, egy másik repülő makettbe szeretnék belefogni. És ahhoz kellene a dolog. Csak fenn akarok izélni. Nem akarok fennmaradni makettel. És egy kicsit finomabb. Igen, ez egyébként a Vallejónak az a pigmentje, ez egy kicsit érdekesebben működik. Jó van. Jaj, bazd meg, bele nyújtam a kurva anyját. Pont, Isten baszása már. Belenyúltam egy... Nem szabad megfogni a végit. Jó, már vége van. Vége van, kicsi. Ahogy ez a szarházi mentszer előadta. Jó. Azt még vissza lehet tűteni. Hú, már... Használhattam volna vastagabb. Ezek amúgy is ilyen nagyon rontott Vallejo ecsetek. Ezek már nagyon meg vannak használva, meg vannak gyalázva. Úgyhogy én azt mondom, hogy nem gond érte, hogy nem úgy van rendeltetésszerűen teljesen használva. Terran Európa. Jól van, tehát ezért még egy csomó megmaradt. Amiben benedvesedett, az úgy is lemegy az aljára. Így ezt már nem szedjük vissza. Így. Ez egy nagyon jó kis cucc. Ez a drótosabb becset, ezt erre vettem, hogy lehessen így ilyen izét mosni benne. Hogy hívják ott? Fémtálcát. Na, az jó volt, hogy visszaizéltünk a... Menjél már! Hopp.
papírt is használjunk az éjjel. Azért hoztam. Ezt még eltesszük, ez megszárad. Ez még ilyen izének tökre használható. Ez a nedves törlőkendő, ilyen vas felnyaló gecinek. Úgyhogy ezt abszolút osztom. Gyakorlatilag kész a makett. Csak egy gyors takarítás láthattok így a végibe. Tudom, hogy nem ezzel kéne baszni az időt, de iparkodok. Azt majd jobban elmosom még. Egyelőre úgy alakul a dolog, hogy zalját fölöslegesnek éreztem teljesen beizélni. Kapott ilyen terrai földet. Ez egy nagyon érdekes. Nagyon fog. Már ezt nézem, hogy így ide teszem, nem? Már picikét ragacsos, de lehet fotózgatni. Lehet fotózgatni. Azt nézem, hogy van itt valami dzsuva. Jó. Nem akarom ugyanazt a izét fölrakni, ugyanazt a modellt, mint a múltkor. Úgyhogy most egy picit más milyen módon csinálok képet. Jaj, meg bele... Pá! Nem szokom meg, ez még lassan fog megszáradni. Geci. Jó van. Így ez egy ilyen kis kiomlott, hát igen, ezt is ki kell vinni. Na, ezt nem akartam, ezért nem zétem be az alját, mert észrevettem a terepasztalnál, és amikor használom a izét, akkor ez az európai föld, ez a Terran Európa pigment, ez összebassza a szőnyeget, esetleg ha Warhammer, ugye ez azért, ezekkel lesz Warhammerezve, ezekkel lesz játszva. Ez nagyon nem fasza, hogy így ilyen lófasz lesz az egészből. Úgyhogy másfél megoldást kell kitalálni.